Start, elindult a első futamon Daruvári handicap, és az indítás után Nikita vett a legjobb startot, és ő vezet. Nikita, illetve nagyon jól jött el Nexus Nikita, valamint ott van Vincent a közvetlen élmezőnyben, mindig egészen kisorodott a kanyarban, belül viszont nagyon jól jön Palm Sunday Bokori Tamással, amikor a kanyar közepéhez érnek a lovak, és nagyon jó tempót diktál Nikita az első egy hosszal mögötte, azonban ott van Nexus Palm Sunday 3-asa az élen, 2 hosszal mögöttük jön Young Ambition, illetve Koffein színei is megjelentek ott a 4. helyen, már aztán Savannát látom, nem Savanna a mezőny végén galoppozik, Kis Kalandor az, aki ott van a mezőny közepén. Amikor kijöttek a lovak a kanyarból, nagyjából 1400 méter van még hátra a célig, nagyon-nagyon jó a tempó, továbbra is Nikita vezet. Nikita az első egy hosszal mögötte Nexus Palm Sunday, valamint ott zárkozik folyamatosan fölfelé Koffein, aztán 3-4 hosszal mögötte látom Kis Kalandort, mellette pedig Young Ambition, 3-4 hosszal Vincent, parázsból a további sorrend, a mezőny végére pedig Opera Bál esett vissza, az utolsó 1200 méteren belül vannak a lovak, Nikita tovább változatlan az első. Nikita a startóta magabiztosan vezet, ott van mögötte azonban Nexus, valamint Koffein és Palm Sunday szintén a startóta, elég jól galoppozik mögöttük, egy hosszal leszakadva most már csak Kis Kalandor, azt újabb egy hosszal Young Ambition a további sorrend, Savanna is megindult kerekessel, mezőny végére pedig Milike esett vissza, amikor az utolsó 800 métert érik el a telivérek, és továbbra is az első Nikita, ő támadja Koffein. Nikita és Koffein kettős az élen, Palm Sunday továbbra is a harmadik pozícióban, Young Ambition kezd visszafelé menni, csak úgy, mint Nexus, hátról jön azonban Savanna nagy lendülettel, illetve jól jön még mindig Kis Kalandor is, amikor bejönnek a lovak most már a célegyenesbe. 500-al a vége előtt kívül Koffein át fogja venni a vezetést. Koffein az első 400-as táblához közelítve Bodó Károllyal, és Koffein vezet 350 a vége előtt. Koffein kezd távolodni a mezőnytől, és most már a távolszophoz közelítenek a lovak, és Koffein folyamatosan tudja növelni az előnyét, és Koffein megnyereti a versenyt, amikor már csak 200 méter van hátra. Bodó Károllyal Koffein óriási fölénnyel vezet. Koffein nagyon-nagyon vezet, legalább 6-7 hosszra elment most már Savannától. Koffein, Savanna, Kis Kalandor, Palm Sunday most a sorrend, és Koffein nyeri a versenyt Bodó Károllyal egyessel. Koffein a nyerő, nagyon komoly fölénnyel, második lesz Savanna, harmadik Kis Kalandor, negyedik Palm Sunday.